Nem volt még olyan esztendő, hogy Bonyhád város ne képviseltette volna magát a Vára megye programon. A Percelek városa mindig is büszke volt történelmi értékeire, de szívesen mutatta meg az érdeklődőknek a nemzetiségek kultúráját épp úgy, mint az itt működő és országosan is elismert ipari termékeket. Gondoljunk csak mondjuk az ománcra vagy a bőrre. Mártanárom mondta valamikor, hogy minden nép annyit ér, amennyi értéket ki tud magából termelni. Én hiszem és vallom ezt a mondást, hiszen ezzel a gondolattal nyitottam meg azt az értéktári kiállítást Bonyhádon ez év tavaszán, amikor elkészültek ezek a gyönyörű installációk. Egy olyan pályázatnak köszönhetően, amelyben Bonyhád az élen járt, és büszkék vagyunk arra, hogy az a lehetőség, amit Magyarország kormánya nyújtott az önkormányzatoknak, mi azzal éltünk, és a közel 1000 településhez csatlakoztunk, akiknek már van helyszínen értéktárbizottsága a településükön, és igyekeznek feldolgozni azokat az értékeket, megőrizni a jövőnek, amelyek a birtokukban vannak. Nekünk nagyon nehéz dolgunk van abban a szempontból, hogy egy nagyon gazdag hagyománnyal rendelkező várost képviselek, hiszen a 20. századi történelemnek, magyarországi történelemnek és Európa történelmének köszönhetően egy olyan vegyes, nagyon sok nemzetiségű, színes, sok népcsoporttal élő, tarkított város vagyunk, akik mindenki hozta magával a maga kultúráját, maga hagyományát, és emiatt tényleg inkább az a gond, hogy abból a sok-sok mindenből mi az, amit igazán érdemes kiemelni és megtartani, megőrizni. Így van ez a székelyeknél, a sváboknál, cigány népcsoportnál és a felvidékieknél is. Kult Imréné, a Bonyhádi Értéktár Bizottság elnöke is büszke volt arra a folyamatra, mely az értéktár mozgalom beindulásával elkezdődött. Valóban a sokféle népesség, sokszínű kultúrája már önmagában is jelentős számú relikviát kínál. Kezdetek óta részt veszünk ezen a megyei értéknapon is, és minden évben egyre több értéket tudunk itt is bemutatni, és az értéktárban felgyűjtött értékeknek a listája is egyre jobban szaporodik. Szerencsére olyan sok értékkel rendelkezik Bonyhád, és az emberek is fontosnak tartják azt, hogy ezeket valahol meg tudjuk mutatni, és kapunk azért ajánlásokat is, de természetesen a bizottságnak a munkája a legjelentősebb ezeknek az értékeknek a feltárásában. A velünk élő nemzetiségeknek a hagyományai, a kultúrája nagyban színesíti ezeket az értékeket, mint például az itt látható kiállításon is a székely festékes, a felvidéki terítők, a székely szőttesek, Szemcsuk István székely fafaragónak a munkája, és mondhatnám tovább, sorolhatnám tovább a szomszédasztalon látható sváb értékek gyűjteménye. A bizottság viszonylag könnyű helyzetben van, mondja Kult Imréné, hiszen a kisebbségek aktívan járulnak hozzá az értéktár bővítéséhez. Bonyhádi Német önkormányzat elnöke, asszonya, a Kőlerné Kokilona és tagja a Bonyhádi Értéktár Bizottságnak, így ez nagyban könnyíti a munkánkat a svábok részéről, a többit meg hát ajánlások alapján, meg hát ismeretség alapján, helyi ismeretségek alapján gyűjtjük ezeket az értékeket. Amíg az értékmentő tevékenység hatékony, nincs annak veszélye, hogy a bonyhádi hagyományok elvesznek. Szerintem tudunk egy olyan értékmentő tevékenységet folytatni, amivel ezt a veszélyt meg tudjuk előzni, és ezen is vagyunk, hogy a mai értékeket is, a mai létező értékeket is be tudjuk mutatni, pontosan ezért, mert ezek talán hozzák magukkal a többit is, hogy gerjesztenek egy olyan folyamatot, hogy ezek folyamán az emberek több értéket, értékes dolgot feltárnak és ajánlanak felénk is. Nagy örömünkre szolgált, hogy az idei évben a Hungarikum Bizottság, a Hungarikum pályázat támogatásával meg tudtuk valósítani ezt az installációt, a mögöttem látható kiállítási anyagot tulajdonképpen ennek a pályázatnak a segítségével szereztük be, így tudjuk bemutatni azokat egyrészt a nemzetiségeknek a hagyományait, másrészt pedig a nálunk még most is munkálkodó fafarag, mint például a Szemcsuk István fafaragó munkáját, Fazekas József kardkovács munkáját, és sorolhatnám még hosszan, tehát ezeket mind ebből a pályázatból tudtuk beszerezni és megvalósítani ezt a kiállítási anyagot.